Hú, de halovány. Azt kapcsoljuk föl, Léci. Azt, meg a hátsó izét még kapcsolt föl. Na, még ezt kapd be, majd. És akkor vágok neked ilyet, jó? Megkóstolod? Megkóstoljuk? Biztos, hogy finom lesz. Dávidka, figyelj! Ez persely? Nem persely. Hol a persely? Persely. Dávid, beteg vagy? Nem beteg. Beteg. És még? A csipesz beteg? Nem beteg. Jól van. Beteg. Te beteg? Nem. És mit teszel a perselybe, Manóka? Tata. Tata. Azt nem tudom micsoda. Pénztárca. Pénztárca! Hát nagyon ügyes vagy. Másikat tojás? Na hát.